Árus van, vásárló alig a magyar kanizsai piacon. A piacosok arra panaszkodnak, hogy már a csütörtöki magyar kanizsai nagypiac sem olyan, mint egykoron. Meglátszik a pénztelenség, az elszegényedés, mondják. A bácsszőlősi Varga Szilveszter régóta árul magyar kanizsán, de nem csak itt. Nagyon gyönge piacok vannak, ennek az okait nagyjából mindenki ismeri. Egyre gyöngébb a vásárlóerő. Az árakkal szinte most már, ha még egy kicsit lejjebb megyünk, akkor már nem is tudjuk a pénzünket visszaforgatni. Tehát majdnem úgy a baráti körömbe, termelői körökbe azt látjuk, hogy a tőkénket fogyasztjuk el. Tehát már nem újítunk gépeket, nem újítunk fóliákat, nem tudunk megfelelő minőségű magot, megfelelő mennyiségű istállótrágyát, minőséges műtrágyákat, vegyszereket venni. Tehát most már majd kezd egy kicsit a minőségre is meg kihatni, de majdnem úgy van, hogy az a kevés, ami még minőségesebb, az már szinte magába elég a piacra. Hát ez szinte olyan üresek, ezek egy kicsit viccesen mondva, amikor a legnagyobb tömegnek kellene a piac közepén, hogy menjen, tehát ez a 9-10 óra közötti időszak mondjuk, akkor itt kuglizni lehetne, úgy szoktuk mondani, és nem ütnénk el senkit. A csökkent vásárlóerőre panaszkodnak a horgosi termelők is. Nincs az embereknek pénzük, meg a héten van a rezsi befizetés, és akkor ide már nem jut pénz nekik. Pedig nagyon szép, amiket árulnak. Igen, szép, nagyon szép, de hiába, hogyha nincs miből, nem lehet megvenni. Milyen az idei sárgarépa, fehérrépa minőségre, mennyiségre? Jó a minősége neki, mennyiségre is, csak ha jobban kellene, sokkal jobb lenne. Az véget, mert mondjuk el fognak majd nőni, és a végig sehogy se lehet eladni. Hogyha nagyon elnőnek, az ilyen, ami már most nagy, amire ősz lesz, akkor a nagyon nagy lesz. Úgyhogy ilyen bajok vannak, hogy ha nem sok kell, akkor nem jó. A tavasz folyamán először nagyon sok esőt kaptak, igen, aztán pedig sok napsütést. Igen, és aztán locsolunk, éjjel-nappal locsolunk, hogy jó legyen meg minden, úgyhogy egész egy embert elfoglal az ilyen munka, gondolom, hogy csinálni kell. A szintén horgosi Bajtai Károly egyebek mellett vérvörös, ízletes cseresznye medgyet árul. Ennek van most ideje. Beértek, előtte volt a morella, tehát mondhatom azt, hogy a múlt hétvégén idő előtt le is értek ezek a medgyfajták. Sikerült leszedni? Igen, sikerült leszedni, hát kicsit mennyiségre kevesebb, de hát az ár megpótolta. És minőségre? Minőségre azt hiszem, hogy minőségre meg lehetünk elégedve, mi is a vevők is. Na de mekkora az érdeklődés, fogy? Hát úgy, mindenkinek a pénztárcája az mérten. Tehát nem visznek olyan nagy mennyiségeket, pár kilogramot. Lesz-e olcsóbb? Nem hiszem, mert eddig most már leért, ezután még most ez az apró szemű van, úgyhogy hát az olcsóbb fog lenni, de ott a minőség is már nem olyan, mint ezeknél nemes fajták. A piacon sokrétű a választék. Zöldségfélékből, gyümölcsökből nagy a kínálat, ahogyan élelmiszerből és tisztálkodási szerekből is. A virágosok szebbnél szebb növényeket hoznak, de ők is azt mondják, szerény az idei kereslet.